A legjobb árakért és kedvezményekért látogassatok el az Eneba oldalára, ahol a Dani Gaming kuponkóddal 3% kedvezményt kaphattok bármely vásárlásotoknak a végösszegéből, a linket pedig megtaláljátok a leírásban. Na sziasztok srácok, hát köszöntök mindenkit ismét ebben a mai videóban. Elérkeztünk egy újabb GTA Online heti frissítéses videóhoz, és mint mindig most is bemutatom nektek az éppen aktuális legújabb újdonságokat, úgyhogy én a mondó vagyok, hogy ne is húzzuk tovább az időt, hanem nézzük a részleteket. Most a jelenlegi hét január 27-től egészen február 3-áig fog tartani. Mindenek előtt kezdjük azzal, hogy jött bejelentkezési bónusz ismételten. Mindenki, aki ezen a héten motoros klub vagy CO tag lesz, megkapja ingyenesen a Nagasaki White Hoodit, más belépési bónusz nem érkezett, úgyhogy térjünk is rá a pódiumautóra. A pódiumra pedig nem más került fel, mint a T20. A PS3-as emlékeim fel is elevenedtek azon nyomban, hogy megláttam, szerettem ezt az autót annó nagyon. Eredetileg 2.200.000 dollárba kerülne, de most lehetőségünk lesz egy teljes hétig ingyenesen kipörgetni, mint mindig, ehhez pedig nagyon sok sikert kívánok. Térjünk is rá Price Ride-ra, ide pedig a Previon került fel, hogy ez is ingyenesen a tétek lehessen, a top 3-ban kell végeznetek bármelyik Los Santos Kármit versenyen 3 napig zsinórban. Ehhez is sok sikert és legfőképp sok kitartást kívánok mindenkinek. Aztán szokás szerint jöjjenek a tesztautók, balról jobbra haladva kipróbálhatjuk a héten ingyenesen az Enis Eurost, a Dinka Jester RR-t és végül de nem utolsó sorban a Pfister Growlert is. Térjünk is rá az akciókra, 40%-kal olcsóbb az összes motoros clubhouse, 50%-kal a fű és a doku hamisításra szolgáló ingatlanok és a fejlesztéseik is, illetve a Turbo Tuning, 30%-kal olcsóbb a Jubilee, 40%-kal a Hakuchu Drag, féláron van jelenleg a Strider és a Vortex, illetve 60%-os akciót kapott a Buckner Custom és a Voodoo Custom, ezek lennének az eheti akciók. A pénzhezési lehetőségek terén is jött egy pár lehetőség, háromszoros szorzót kapott az Every Bullet Counts Adversary Mode és a motoros versenyek, dupla szorzót a fű és a doku eladások, illetve a motoros klub küldetések is, és ami szerintem egyértelműen a legjobb ezen a héten, hogy dupla szorzót kapott a Don't Fuck With Dre küldetés, ami ugye a VIP kontrakt, a fő VIP kontrakt, a Dr. Dre-s küldetésnek a fő küldetése, a befejező küldetése, aminél most így nem 1 milliót, hanem 2 millió dollárt kaphatunk a sikeres teljesítésért, mindenféleképpen érdemes vele foglalkozni. És akkor ne feledkezzünk el a kettő szokásos time trialról sem, az RC Banditos a Power Station, a Land Vehicle-os pedig az Observatory, mindegyikért megszokott 101 000 dollár jár. És hát ezek volnának a pénzhezési lehetőségek a héten, és ahogy azt már megszokhattátok az utóbbi hetekben, hónapokban, ismét érkezett egy új jármű, a Granger 3600 LX, aminek az ára 1.380.000 dollár alapból, illetve trade price-szal ezt le lehet vinni 1.035.000 dollárra, tehát ennyiért tudjátok megvenni, hogyha tetszik, és egy óriási segítség lenne nekem, hogyha lájkolnátok, esetleg kommentelnétek is a videó alá, akármit, hogy minél több emberhez eljusson. A hét maga az ennyi lett volna, bocsi egyébként a mostanában tapasztalt folyamatos késés miatt már, ami a heti frissítéses sorozatot illeti, próbálok erőn felül teljesíteni, de azért nem könnyű úgy, hogy van egy teljes munkaidős állásom, ez márciustól végre változni fog, sikerült elérnem a munkahelyemen, úgyhogy ennyit így a személyes infókról. Köszönöm szépen, srácok, addig még egy picit türelmet azért szeretnék kérni, lehet, hogy lesznek még ilyen csúszások, azért igyekszem ezt minimalizálni. De köszönöm szépen, hogy itt voltatok, hamarosan találkozunk, vagy egy élőadásban, vagy egy újabb videóban, még én sem tudom. Én Dani voltam, sziasztok!